Like that. Underwear as well. Underwear have to keep like that. Yeah. Bassz meg. Ó, én megmondottam magam. Szíves. Úgy rohadjál, meg tudod, hogy különnek, bassz meg rohadt büdös funk. Itt a funk, tűnés funk. Már késő. Bassz meg, hát ilyenre rá van. Szia! Azt a kurva! Bassz meg, állítsa, szóljál nekik, állítsa, hogy hallod. Hallod, álld meg, mondod, nem akarom, azt a szilárd! No! Azt a kurvágat, Szilárd meg fog dögleni, hallod? Azt a kurvágat! Szilárd, rohagy meg! Bassz meg! Szilárd, rohagy meg! Gyűlölek, bassz meg! Azt a kurvágat! Azt, ahogy gyűlölek, rohagy meg, Szilárd! Ezért megdög, azt a kurvágat! Azt a kurvágat, megdöglöm, Szilárdra, összeverlek! Hogy rohadjál meg! Jó, most szóljál már nekik, most már engedjenek el, bassz meg! Azt a köci kurvágat! Hallod? És mindig nincs vége, bassz meg! Szilárd! Bassz meg! Megvártad vajon? Nem. Rohagy meg! De gyűlöletet! Öcsém! Mostantól összeverek minden buszvezetőt, bassz meg! Azt a rohadt kurváget, bassz meg! Ezért ma úgy berugatsz, hogy beszarunk! Ha lett volna időm két káromkarás közben, bassz meg, akkor ezért imádkoztam volna. Segíts! Hagyjál meg csak! De gyűlöllek, rohagy meg!